19. század első felében illatos növényi balzsamokból, illetve gyantákból nagyon sok olyan vegyületet különítettek el, amelyek sajátosságai a benzolhoz hasonlítottak. Ezeket az anyagokat jellegzetes szagukról elnevezték aromás vegyületeknek. Görögül az aroma zamatot jelent. Ma aromás vegyületeken azokat a vegyületeket értjük, melyek molekulájában megtalálható a benzolgyűrű vagy ahhoz hasonló gyűrűrendszer. Az aromás vegyületek legegyszerűbb képviselője a benzol. A benzolt először 1825-ben különítették el kőszénkátrányból, s meghatározták az összeképletét is. Képlete alapján sokáig azt hitték, hogy erősen terítetlen vegyület. Nyílt láncú formában csak 2-s és 3-as kötésekkel írható fel a molekula konstitúciója, ám ezek a próbálkozások mind téves szerkezeti képletekhez vezettek. A benzol titkát végül Kekulé oldotta meg 1865-ben. Az anekdóta szerint, melyet Kekulé is megerősített, gondolkodva, álmodozva maga elé képzelte a kígyóként tekeredő, ficánkoló szénláncot, majd észrevette, hogy az egyik kígyócska hirtelen, akár az alkimisták sárkánya, megragadta saját farkát, s karikaként villócva, szédítő sebességgel forogni kezdett. Állítólag ekkor döbbent rá, hogy a benzol szerkezetében a szénatomok gyűrűként kapcsolódnak össze. A szerkezet bizonyítására még nem volt lehetőség, éppen ezért kezdetben a hipotézist nem fogadták el, sokat humorizáltak Kekulé álmáról. Az éles nyelvű német karikaturisták a benzol szerkezetét 6 kis majommal ábrázolták, melyek hol egy, hol 2 kézzel s lábbal fugóckodnak össze, s nem kis derültségre azt állították, hogy ha a szerkezet ilyen, akkor nyilván a majmocskák még szabad kezükben banánt is szorongatnak, mely a hidrogént jelképezheti. Míg Maximilien Kolbe sem tudta megállni, hogy rossz májú megjegyzéseket ne tegyen Kekulé rovására, de addig-addig gúnyolodtak, míg nem mindenki ráébredt arra, hogy a hatszöget kitűnően használhatják a bonyolultabb vegyületek felépítésének jelzésére is.